Nőként hogy tudod megállni a helyedet az ipari ingatlanok világában? Hát bevallom őszintén, hogy a lakások meg házak eladása után azért voltak félelmeim, de valahogy így azt éreztem, hogy szeretnék egy kis izgalmat belevinni az ingatlanos munkába, és mindig is érdekelt ezeknek az épületeknek, ezeknek a területeknek a története. És igazából ezért is kezdtem bele, mert mindig is érdekelt egy elhagyatott gyárterület. Izgalmas volt megnézni például a Salgótarjáni gyáramat belül, ahol tényleg 10 méter magas a belmagasság, és a régi gépek miatt ki vannak alakítva hatalmas olajolvasztó teknők, és egyszerűen így szenzációs, hogy milyen irodaépületek vannak, hogy tényleg hol mi történt, minek mi a múltja. Úgyhogy hát az elején én is féltem ettől, de ez is egy tipikusan olyan dolog, hogy mindig az elsőn kell túlesni. Az első adásvételen, az első megtekintésen. Nekem is olyan műszaki leírásokat kellett az elején áttanulmányoznom, hogy magam is meglepődtem rajta, hogy mi mindent tartalmaz egy-egy termék, amit így árulok, és bizony hozzá kell ehhez érteni. És sosem voltam szorgalmas, meg ügyes tanuló, de egyszerűen imádom azt, hogy a szakmámban minden nap új kihívások vannak, és minden nap új dolgokat kell megtanulnom. Ezeknél az ipari ingatlanoknál meg pláne. És ha jól tudom, nem is megy olyan rosszul. Nem, és szerencsére egyre több megkeresést kapok ipari ingatlanok értékesítésére, valamint jönnek a leadek is, és vásárolják meg ezeket is.